meg magatok. Reszketnek a csapatok, az utolsó percig maradok. Megjöttek a magyarok, húzzátok meg magatok. Reszketnek a csapatok, az utolsó percig maradok. Kiszakad a háló, benn van a zsuga, most mindenki ultra, teli a puskásba. Csak a tiki-taka, csak a tiki-taka, az asszony majd megvár, ma nem megyünk haza. A zászlónk legnagy a szellő, szobaszlai pedig elő. Kigyullad a jobb ficak felső, mint puskás, annó úgy leszünk első. Megjöttek a magyarok, húzzátok meg magatok. Reszketnek a csapatok, az utolsó percig maradok. Könnyű. Akkor nekem ez vissza sikerült. Kell megállítani, hogy ahol van a vonal. 98. Kell lőni. Jó. Akkor most azt hiszem, hogy átvárhatom, de nem fog tudni. Volt, akkor most ott lesz. Jó. Meg kell. Yeah, win. Ez is win. Úgy kell megállítani, hogy bent legyen a kapuba. Aha. Elsőre. Na, úgyhogy megyünk tovább. Ez jó. 2000-valahány. Hol van? De persze, hogy elsőre. Igen. Na, késztem. Szerintetek is lehetetlen, akkor iratkozzatok fel és lájkoljatok. Hogyha meg nem lehetetlen, akkor is ennyi lett volna már. Lehet, hogy még lesz, de azt nem árulom el. Legyen titok, jó?